vagyunk a Kasztvidék határán, egyben Gömör és Torna határán is. Aktelek még gömöri település, a következő falu Jósvaföld pedig már Torna vidékhez tartozik. Azt szoktuk rá mondani, hogy mintha megállt volna az idő, amikor belépsz Gömör határán. Kicsit lassabban mennek a dolgok, kicsit le vagyunk maradva még azokhoz a térségekhez képest is, amiket lemaradottnak tekintenek. Nincs túlságosan sok nyitott lehetőség, főleg akkor, hogyha képzett. Ha erősen képzett, illetve túlképzett fiatal vagy. Nem tudom, hogy ezzel a szakmával itt el tudnék helyezkedni, mert most informatikusnak tanulok, szóval nem tudom, hogy itt találnék-e lehetőséget. Elsőnek még Pesten megpróbálnám, vagy a Dunántúlon, vagy nem tudom, de szerintem inkább külföld. Ja by som určite chcela odísť do Bratislavy, kde teraz študujem. A chcela by som sa tam asi uplatniť v tom svojom odbore, ktorý robím, čo je vlastne socha na vysokej škole výtvarných umení. A ak by som sa v tom neuplatnila, tak potom by som si tam chcela nájsť nejakú prácu, ktorá by sa aspoň približovala tomu, čo mám rada, lebo nemyslím si, že tuto v Rožňave majú všetci títo mladí dosť pracovných príležitostí a hlavne keď chcú robiť to, čo ich baví. Podľa mňa iba preč. Ale tak rada sa sem vraciam. Mladí ľudia z našho regiónu odchádzajú do zahraničia a samozrejme využívajú možnosť zamestnať sa napríklad v Bratislave, v okolí, v iných krajoch smerom na západ, ako tu v našom regióne a vôbec na východnom Slovensku. Po štúdiu by som chcela pracovať v nejakom domove dôchodcov alebo so staršími ľuďmi. V súčasnosti v prvom rade by som chcel dokončiť túto DVS-ku a ďalej, zatiaľ som ešte na tým neuvažoval, ale asi fyzioterapeut a nejak v tomto obore sa pohybuje. Elhelyezkedni Szlovákiában, nagyobb kórházakban, vagy ha esetleg úgy alakom, akkor Magyarországon is, akármilyen kórházba szívesen elhelyezkednék. Asi do Brna na elektrotechnicku. Tam by som, neviem, niečo o počítačoch, grafikách. A prečo nie Rožňava? Tak neviem, tu nie sú skoro žiadne možnosti. Veľa mladých ľudí z nášho regiónu napríklad aj študuje v Budapešti alebo v niektorých iných mestách a opačne, že študenti z iných krajín študujú u nás. Ja štatistiku a čísla o tomto nemám, ale určite také možnosti mladí ľudia majú. Horšie je to znovu zamestnať sa, pretože my nemáme voľné miesta pre mladých ľudí z nášho regiónu, nie to ešte z iných regiónov a z iných krajín. Takže náš región sa musí rozvíjať v tom duchu, že musí vytvoriť podmienky a možnosti pre mladých ľudí zamestnať sa a v tom myslím si, že veľké rezervy, lebo náš región je veľmi krásny. Kis nyugodt hely, van focipálya, az a lényeg, nincs munkalehetőség. A bezárt bányák nagyon sok munkanélkülit hagytak, az ózdi kohászat megszűnése nagyon sok munkanélkülit hagyott. Már hogyha egy picit odébb mész Ózdtól 30 kilométert Kazincbarcikán, meg mondhatjuk jónak a munkalehetőséggel való ellátottságot, de ott meg a Borsod-Kem neve vegyipari óriás az, aki a munkát adja. És az én kicsi falunkban, itt a határ mellett, Szuhafőn, a buszjáratok a Borsod-Kemes műszakokhoz vannak igazítva. Tehát ahogy végigmegy a Szuhapatak völgyén a busz, fölveszi azokat, akik a Borsod-Kemben és a kapcsolódó üzemekben dolgoznak. Tehát ahhoz, hogy a munkanélküliség a kicsi vidéki településeken alacsony legyen, általában kell egy város, ami a kis települések lakóinak munkalehetőségeket biztosít. Ha már az ember ingázik egy városba, előbb-utóbb eszébe jut, hogy én nem ingázok tovább. Én beköltözök a városba. Csak azért, mert időt takarít meg, és az idő pénz, meg az embernek az életéből minél kevesebb idő megy az utazásra, annál jobban érzi magát. Nem munkahelyeket kell teremteni, hanem megélhetési lehetőségeket, megélhetési formákat. És ez nem azonos a munkahelyteremtéssel. A munkahelyteremtés az külső tőke bevonásával hirtelen egyszer csak lesznek munkahelyek. Tehát megépül egy Audi üzem, hogy egy győri példát említsünk, és akkor ott lesz hirtelen 600 munkahely. Tehát nem külső tőke bevonására kell feltétlenül gondolni, hanem arra, hogy a helyi közösség azt a természeti tőkét, ami rendelkezésére áll, azt oly módon tudja hasznosítani, hogy az egyrészt őt előre vigye,
másrészt ne is élje föl azt a bizonyos természeti tőkét. Na erre való mondjuk egy bioszféra rezervátum, egy világörökségi helyszín, egy nemzeti park. Ak sa človek prechádza po našom kraji, tak nájde tu veľmi veľa krásnych miest. Či je to už hrad Krasná Hôrka, Betliar, Dobšinská ľadová jaskyňa, nedaleko Muranská planina, Plešivecká planina. Proste je to krásne okolie a počas voľných dní, počas prázdnin sme tu stretávali ľudí zo všetkých končín sveta. Proste bolo tu dosť turistov a práve tu má náš región rezervy, aby sa venoval rozvoju turizmu. Myslím, že veľký podiel má na tom aj mesto Rožňava. My s našimi deťmi, študentmi a mládežou napríklad počas leta chodíme do tých krásnych končín, organizujeme poznávacie výlety, navštevujeme jaskyne, robíme turistiku. No a hovorím, že na tom budeme stavať a chceli by sme tvoriť ďalšie cezhraničné projekty, aby sme u nás mohli privítať už napríklad mládež Čiech z Maďarska, z Poľska. Máme pripravené niektoré veci a budeme sa tešiť, keď aj my našou drobnou prácou prispiejeme k rozvoju našho regiónu. Én látok abban rációt, és azt gondolom, hogy egy nagyon jó irányvonal lenne, hogy valahogy ezt a térséget így összép hozzuk. Tehát egy ilyen, mondjuk azt, hogy társadalmi egyesítést hajtsunk végre, közös programokkal.